Köszöntelek, Jónásné Zsuzsa vagyok, önismereti és párkapcsolati trénerpedagógus. Miért fontos, hogy a narcisztikussal való szakítás után ne keress vele kapcsolatot és ne érintkezz a narcisztikussal? A áldozatok többségében mindig van egy különleges érzés a narcisztikussal való szakítás után. Mindig van az áldozatokban kétség, hogy tényleg kellette, hogy nem ő volt-e a hibás, hogy nem kellett volna valami másat csinál, másképp csinálnia. Van benne egy félelem, hogy vajon mit fog tenni a narcisztikus, vajon hogy fog hóverelni, mit akar majd tőlem, milyen manipulációkba akar még bevonni, mi lesz, hogyha nem hívom, nem keresem, mit fog rólam terjeszteni. A narcisztikus kapcsolatokról tudni kell, hogy akkor, amikor te kapcsolatba lépsz a narcisztikussal, akkor ezt fogod magadon tapasztalni, még hogyha nem tudatosan is, de utólag visszatekintve már rájössz, hogy tényleg így volt. Tehát ezt fogod tapasztalni a kapcsolatodban, hogy teljesen meg fog változni a sorrendje a gondolataidnak, az érzéseidnek, az érzelmeidnek, a szükségleteidnek. Tehát a fontossági sorrendjük fog teljesen megváltozni, átalakulni. Önmagad helyett mindig a narcisztikus lesz az első helyen, és te magadat mindig csak a sokadik helyre fogod sorolni. Az ő szükségletét akarod kielégíteni, az ő gondolatait gondolni, az ő érzéseit akarod, hogy azok szuper jók legyenek, és arra fogsz rájönni, hogy egy idő után teljesen elfeledkezel magadról, és fogalmad sem lesz arról, hogy ki vagy te, igazából mit gondolsz, hogy milyenek az őszinte érzéseid, és mik a szükségleteid. Nem fogod felismerni igazi önmagadat a kapcsolatban, ezt teljesen elveszíted. Ugyanakkor elveszíted annak a képességét is, hogy ráállás arra, hogy te egy bántalmazó kapcsolatban élsz, hogy te bántalmazott ember vagy. A narcisztikusnak pont ez a célja, úgy alakítani az ő kapcsolatait, úgy alakítani veled a dolgokat, és olyan dolgokat elvárni tőled, ami azt a célt szolgálja, hogy mindig uraljon tégedet, hogy érvénytelenítsen, hogy hatalma legyen feletted, irányítson, leértékeljen, dehumanizáljon, manipuláljon, és hogyha te nem érintkezel a narcisztikussal, mert mondjuk megszakítottad a kapcsolatot, vagy kapcsolatban vagy vele ugyan, de nem engedett a határaidat átlépni, te is tudod alkalmazni a csendes kezelést, te is tudod azokat a módszereket, amiket ő alkalmaz, és mondjuk alkalmazod is vele szembe, akkor a narcisztikus azt fogja érezni, hogy elveszítette feletted a hatalmát, az irányítását, elveszítette azt a képességét, hogy manipuláljon téged, és ez a narcisztikust egy idő után borzasztó nagy dűvel, haraggal, ellenállással fogja eltölteni, és sajnos, ha te meg akarod szüntetni bármilyen módon a vele való kapcsolatot, ez azt fogja eredményezni, hogy minél jobban vágysz el tőle, ő annál jobban magánál akar tartani, és annál jobban ki akarja fölé terjeszteni az ő uralmát, hatalmát. A narcisztikus mindig tönkreteszi az áldozatának neked az önértékelésedet, az önérzetedet, az, hogy egyáltalán érzékelt saját magadat, hogy vagy. A vele való kapcsolatban egyfolytában csak azt érzékeled, hogy ő van. És az, hogy te vagy, azt egyáltalán nem érzékeled. Saját valóságodat nem ismered fel, nem tudod elfogadni, egy idő után nem érzed, nem ismered a saját képességeidet, elvész az önbecsülésed, és azt érzed, hogy folyamatosan tőle függsz. Az narcisztikus mindig azt alkalmazza, hogy az ő negatív érzelmeinek, gondolatainak, gondjának, bajának a tárháza, az mindig te legyél, te az áldozat. Tehát minden nyugét, baját, szomorúságát, bánatát, haragját rajta tölti ki, és elvárja, hogy a problémáit azt te old meg. Ha te megszakítod a kapcsolatot és a kommunikációt a narcisztikussal,
akkor azt fogod tapasztalni, hogy egy idő után, ha nem kapaszkodsz a náci után, és nem veszel tudomást az ő manipulációiról, akkor teljesen új kapcsolatot alakítol ki önmagaddal. Megtalálod az alapvető értékeidet, újra rá fogsz ezekre látni, megfelelő önérzettel, önértékeléssel, önbecsüléssel fogsz rendelkezni, felismered újra az önfenntartó képességeidet, és meglátod a saját valóságodat. Magyarul, minél nagyobb távolságot tartol a narcitól, minél kevésbé érintkezel vele, annál jobban tudod élni a te saját valósághű életedet, annál jobban meg tudod önmagadat valósítani, és önmagadat megismerni. Az áldozatoknak a nagyon sok áldozat, amikor a bántalmazó kapcsolatban benne van, és adódik egy-egy problematikus vagy bántalmazó helyzet, akkor nagyon sokszor megéri azt, hogy ő lelkileg, mentálisan, fizikálisan traumatizálva van, és hogy a trauma elől elmeneküljön, mert mondjuk nem tudja azt a traumát az áldozat megoldani, vagy nem tudja feldolgozni, ezért a trauma elől való menekülésnél alkalmazhat olyat, hogy például különféle függőségeket alakít ki magának az áldozat. Ilyen függőség lehet akár az alkohol, a nikotin, a gyógyszer, a drog, akár a vásárlás, akár a túlzott szex, tehát olyan dolgok, amiket könnyű felvenni, de nagyon nehéz abba hagyni. Tehát ez a bántalmazó kapcsolat traumatizációja elől való menekülés, amit az áldozat nagyon sokszor megvalósít. De ugyanakkor egy traumás helyzetben az áldozat dönthet úgy, hogy mondjuk engedelmeskedik a bántalmazójának, és olyan viselkedést vesz fel, ami a bántalmazónak tetszik, és azért abba hagyja a bántalmazást. De dönthet úgy is az áldozat, hogy lefagy, nem tudja, hogy mit kell csinálni, értetlenül áll, elszenvedi a bántalmazást, és állandóan ott van a sok-sok kérdőjel benne, hogy miért, mit csináltam rosszul, miért tette ezt velem, miért pont én velem, miért érdemeltem meg. És az áldozat felveheti a harcot is a narcisztikussal, megpróbálhat rajta uralkodni, megpróbálhatja irányítani és ugyanúgy manipulálni, mint ahogy a narcisztikus teszi, csak hogy ezt a harcot nem lehet vég nélkül folytatni, mert általában a narcisztikus az elég rafinált ahhoz, hogy a saját hamis illuzórikus világát ne adja oda olyan könnyen, és nagyon hamar gondoskodik arról, hogy szerepet tudjon váltani, tehát a bántalmazóból áldozat szerepbe fog átmenni, és azt fogja bizonyítani, hogy te vagy a bántalmazó, és nem ő. Tehát nagyon meg kell fontolni a harcot is, mert téged fog bántalmazottból, áldozatból bántalmazóvá előléptetni. Akkor, amikor a trauma éri az áldozatot, vagy amikor olyan, tehát már jön a trauma előszele, akkor nagyon fontos az, hogy szembenézzünk azzal, hogy egy traumatikus, traumatizált helyzetben vagyunk, hogy ezt ne nyomjuk el, ne akarjuk megszépíteni, ne akarjuk megmásítani, ne akarjuk magunk előtt is eltüntetni ezt a traumatikus helyzetet, hanem próbáljunk meg szembenézni vele, nézzük meg, hogy mi az, ami traumatizál bennünket, mi az, amiben lépni kell, mi az, amin változtatni kell, és hogy lehet lecsökkenteni ennek a traumatikus állapotnak, helyzetnek a ránk való hatását. Akkor, amikor az áldozatot éri egy ilyen bántalmazó, traumatikus helyzet vagy állapot, akkor nagyon fontos az, hogy az áldozat benne maradjon a pillanatban. És ez azt jelenti, hogy fogad el, hogy igen, téged a bántalmazó, a narcisztikus bántalmaz, traumatizál, néz ezzel szembe, éld meg ezt a pillanatot, akár a fájdalmát, akár az értetlenségét, a keserűségét, de ne azonosulj vele,
hanem amikor már érzed, hogy maga a traumatizáció érzése kezd kifutni, lecsengeni, akkor ne akard erővel magadnál tartani, hanem hagyd, hogy elmenjen, hagyd, hogy elmúljon, és akkor már nem traumatikus esemény lesz, ami érzéseket vált ki belőled, és fájdalmakat, hanem egy tény lesz. Akkor már meg tudod állapítani tényszerűen, hogy igen, engem most bántalmaztak, igen, engem most traumatizáltak, ez így és így érintett engem, és ezt tudom tenni ahhoz, hogy a maga a traumatizáció, a bántalmazásnak a hatását önmagamban lecsökkentsem. Tehát nagyon fontos, hogy megtanulj önmagadra figyelni, és ez is egyfajta nem érintkezés a narcisztikussal. Tehát amikor ő bántalmaz téged, és te azonosulsz ezzel a bántalmazással, akkor azonosulsz a narcisztikus gondolkozásával, a működésmódjával, a manipulációival, de hogyha te kívülállóként próbálod megfigyelni azt, hogy mit tesz veled, mit mond neked, hogyan traumatizál, hogyan bánt, és nem engeded magad belefolyni ebbe az egészbe, hanem azt mondod, hogy ez nem rólam szól, hanem ő róla szól, mert ő ilyen, akkor már tényként tudod kezelni azt, hogy szembe tudj nézni a narcisztikusnak a valós viselkedésével, mentalitásával, a valós világával, mert akkor már nyilvánvaló lesz, hogy ő nem olyan kedves, nem olyan jó, nem olyan szép, nem olyan bájos, hanem egy bántalmazó, brutális, bunkó seggfej magyarul. Tehát nagyon fontos az, hogy akár a traumatikus események alatt is tehát távolságot tudj tartani a narcisztikustól, és akkor is, amikor megszakítod vele a kapcsolatot. Ha nem lépsz vele kapcsolatba, akkor jó, ha tudod azt, hogy nem igazolod a bántalmazó viselkedését, nem fogod racionalizálni az ő illuzórikus, hamis világát és énképét, és nem normalizálod le a bántalmazásnak a tényét. Tehát, hogyha te elszakadsz a narcisztikustól, és nem tartol vele semmilyen kapcsolatot, akkor ezzel a határhúzással te kifejezed azt is, hogy elszakadtál attól a régi működésmódtól, ahogy a bántalmazó kapcsolatban te a narcisztikussal voltál, illetve ahogy ő volt veled, és nem hagyod jóvá, nem engedélyezed azt, hogy téged bármilyen módon is befolyásoljon, bántalmazzon. Van egy úgynevezett kognitív diszonancia, ez azt jelenti, hogy ha az ember ellentmondást tapasztal a valóság és a hiedelmei, vagy a viselkedésmódok és az információk között, akkor az ellentmondás hatására az emberben mindig egyfajta pszichés feszültség keletkezik. És ez a pszichés feszültség, ez arra kényszeríti az embert, hogy igazold a bántalmazást. Tehát amikor te azt látod, hogy a narcisztikus milyen jó volt veled, amikor megismerkedtetek, hogy milyen szuper udvarló volt, és mennyi mindent megtett, érted, mennyi mindent kaptál tőle, elhalmozott mindennel, ő volt a legjobb udvarló, a legjobb szerető, ő volt a csúcs, a lelkitárs, és utána azt tapasztalod, hogy bántalmaz, és agresszív, és manipulál, és kihasznál, akkor keletkezik benned a korábbi tapasztalatok és az új tapasztalatok között egy ellentmondás, egy kognitív diszonancia, ami feszültséget vált ki benned, és ahhoz, hogy ezt a feszültséget te fel tud oldani, ez az kell, hogy te magad engedélyezd, igazold a bántalmazását. És engedélyezni, igazolni azzal tudod, és azzal tudja minden áldozat, ha benne marad ebben a bántalmazó kapcsolatban. Akkor lényegében minden áldozat azt fejezi ki, hogy jó, ez így, ahogy van, engedélyezem, hogy bántalmazzon, tudja ő, hogy mit csinál, nem kell nekem lépni, megérdemlem én ezt, tehát magyarul a benne lévő ellentmondást feloldja azzal, hogy igazolja, racionalizálja, megengedi a bántalmazást. Viszont, hogyha nem lépsz kapcsolatba a bántalmazóddal,
akkor egyrészt nem fogod látni, hogy mit csinál másokkal, vagy mit manipulál a hátad mögött ellened, és nem lesz benned kognitív diszonancia, hanem egyértelműen fogod tudni, hogy egy bántalmazó kapcsolatból léptél ki, egy bántalmazó emberrel éltél együtt, aki téged bántalmazott, ez tény, ezt megtapasztaltad, ezt átélted, és itt nem lesz ellentmondás a narcisztikus, a bántalmazónak a valós személyisége és a te tapasztalataid között, mert a narcisztikus valóban ilyen bántalmazó és másokat kihasználó, manipuláló, hataloméhes, uralomvágyal teljes ember. Tehát nem lesz benned kognitív diszonancia, nem lesz benned ellentmondás, pszichikai feszültség vagy frusztráció, nem kell igazolnod a narcisztikusnak a viselkedését, hanem egyszerűen kijelenteted, hogy igen, ő egy bántalmazó, ő egy csaló hazug, aki arra használt fel téged, hogy manipuláljon, hogy visszaigazold az ő hamis valóságát. Meg kell tanulni a narcisztikus kapcsolatból való kilépés után, hogy önmagunkra összpontosítsunk, hogy reálisan lássuk azt, hogy mit tettek ellenünk, de azt is, hogy mi hogy engedtük meg, hogy azt tegyék, amit tettek ellenünk. Fel kell ébrednünk a saját áldozatiságunkból, a saját kognitív diszonanciánkból, és fel kell ébredni abból, hogy engedélyezzük és realizáljuk a bántalmazónak a bántalmazását. Hogyha erre képesek vagyunk, és ezt el akarjuk érni, akkor nagyon fontos, hogy ne tartsunk kapcsolatot a bántalmazóval, ne tartsunk kapcsolatot a narcisztikussal, és semmilyen érintkezési formát ne engedjünk meg önmagunknak a narcisztikussal. Azt nem mondom, hogy a narci nem fog közeledni, nem fog mindenféle technikát kipróbálni, manipulálni, hátad mögött tevékenykedni, de ezt ő teszi, és nem te. Tehát te neked az a dolgod, hogy kitarts amellett, hogy nincs vele kapcsolat. A tényeket tudod, a határt te szabod meg, csak az a lényeg, hogy ezeket a határokat te magad is betartsd. Köszönöm, hogy meghallgattál. Ha tetszett ez a videó, kérlek lájkold, oszd meg, iratkozz fel a csatornámra, várlak vissza a többi videómra is. Szia, legyen szép napod!